Sziasztok! Az év utolsó videójában ismét egy viszonylag megfizethető áru integrált erősítőt veszek górcső alá az Aushide Audio jóvoltából. Lehet persze legyinteni, hogy megint egy olcsó, tucat erősítő került az asztalomra, de ha sorra vesszük az SMSL AU300 Pro funkcióit, akkor már egyáltalán nem ennyire egyszerű a kép. A piacon jelenleg nagyon kevés olyan integrált erősítő van ebben az árkategóriában, amely egyszerre kínál beépített DAC-ot, fejhallgató erősítőt és HDMI eARC bemenetet is. Vagyis egy kifejezetten jól felszerelt készülékről beszélünk. Ráadásul ez most nem a megszokott TPA erősítő IC köré épül, hanem egy Infineon MA5332 végfokot használ, ami önmagában is érdekessé teszi ezt a terméket. Ennek a videónak a fő kérdése az lesz, hogy hangminőségben hogyan viszonyul ez az erősítő a TPA alapú ellenfeleihez, különösen az AIHIMA T20A20 pároshoz, amelyet jelenleg az egyik legjobban megvalósított megoldásnak tartok ebben a műfajban. Szóval többek között erről lesz szó a főcím után. Az SMSL AO300 Pro külső formaterve erősen hasonlít a gyártó mostanában megjelent készülékeire. A háza megszokottnál egy kicsit szélesebb, de ennek az okára majd a hátlapi csatlakozók bemutatásakor térek vissza. Az előlap bal oldalán egy színes kijelzőt találunk, ami talán egy kissé kicsire sikerült a kijelző sziget méretéhez képest. Mellette kapott helyet a távirányító infravörös szenzora, valamint egy piros LED, amely a standby állapotot jelzi. A hangerő állítása és a menürendszer kezelése egy forgó encóderrel történik. A jobb oldalon két fejhallgató kimenetet is találhattok, egy 4,4 mm-es szimmetrikus, illetve egy 6,35 mm-es single-ended ajzatot. Fontos megjegyezni, hogy a 4,4 mm-es kimenet itt is elsősorban kényelmi funkciót tölt be, mivel a kimeneti teljesítménye megegyezik a single-ended kimenetével, vagyis sem hangminőségben, sem teljesítményben nem jelent valódi előnyt a használata, pusztán csak alternatívát. Hogy plastikusan fogalmazzak, a hátlapot rendesen megstuffolták. Találunk itt egy RCA vonalbemenetet, egy szubláda kimenetet, koaxiális és optikai digitális bemeneteket, egy USB-C bemenetet, a Bluetooth modul antennáját, valamint egy HDMI eARC bemenetet is. Ezeket követik a hangfalak csatlakoztatására szolgáló terminálok, majd a jobb szélen egy szabványos IEC tápbemenet és a főkapcsoló. Ez egyben azt is jelenti, hogy az erősítő beépített tápegységgel rendelkezik. Ennek persze van egy hátránya is, a felhasználó nem fogja tudni különféle külső tápokkal pimpelni a rendszert. Ugyanakkor ebben az árkategóriában ez amúgy is kevés valódi előnnyel kecsegtetne, cserébe viszont nem kell egy az erősítő méretével vetekedő külső tápegységnek is helyet találni a polcon vagy a rackben. Egyszerűen bedugjuk az erősítőt a falba, és már mehet is a veretés. Itt egyértelműen minden a kényelemről és az elérhető funkciókról szól. Folytassuk az erősítő menürendszerével. Mindenek előtt érdemes megjegyezni, hogy a menü megjelenítése meglehetősen puritán. Nincsenek modern grafikai elemek, és bár a kijelző színes, a megjelenítés összhatása inkább monokromatikus hatást kelt. Erre a részre szerintem fordíthatott volna egy kicsit több energiát a gyártó, hiszen ez elsősorban programozás és grafikai tervezés kérdése. A kijelzőn megjelenő szöveg színe egyébként állítható, de én végül a fehérnél maradtam, mert néhány színkombináció vizuálisan erősen megkérdőjelezhető. Jó példa erre a narancssárga szöveg világoskék kiemeléssel, ami konkrétan az olvashatóság határát súrolja. Na de nézzük végig gyorsan magát a menürendszert. Az első két menüpontban a bemenetek, illetve a kimenetek között választhatunk. A kimeneteknél értelemszerűen a hangsugárzó és a fejhallgató kimenetek között válthatunk. Kifejezetten tetszik, hogy ezekhez külön hangerőbeállítás tartozik, amit az erősítő meg is jegyez,
Apró hiányosság viszont, hogy az erősítő nem érzékeli automatikusan, ha fejhallgatót csatlakoztatunk valamelyik jack ajzathoz, és nem vált át magától a megfelelő kimenetre. A következő menüpontban az equalizert állíthatjuk. Természetesen elérhető egy teljesen direkt mód is, amikor az EQ ki van kapcsolva, emellett külön szabályozható a mély és magas hangszín, valamint találunk előre beállított EQ profilokat is. Ezeknek az előre definiált profiloknak a létjogosultságát én már a 90-es években sem igazán értettem, de biztos van, aki pontosan így szereti EQ-zni az erősítőit. Az EQ menüpont alatt találjuk a mély és magas hangok mennyiségének a beállítását, és mindkét paramétert plusz-minusz 9 decibeles tartományban változtathatjuk meg. Ezt követi a DAC kimeneti aluláteresztő szűrőjének a beállítása, ahol különböző karakterisztikák közül választhatunk. A következő menüpontban a kijelző színét állíthatjuk be, amiről korábban már beszéltem, majd ezt követően lehetőségetek van az erősítővel párosított Bluetooth eszközök listájának a törlésére. A dimmer menüpontban azt határozhatjuk meg, hogy a kijelző folyamatosan aktív maradjon-e, vagy inaktivitás esetén automatikusan elsötétüljön. Sajnos a kijelző fényerejét nem tudjuk változtatni. Ezután következik a HDMI CLC funkció, amely lehetővé teszi, hogy az erősítő automatikusan be- és kikapcsoljon a hozzá csatlakoztatott, kompatibilis tévével együtt. Végül az utolsó menüpont segítségével az erősítőt visszaállíthatjátok a gyári állapotába. A HDMI CLC funkció egyébként megfelelően működött a Sony tévémmel. Az erősítő szépen együtt kapcsolt be és ki a tévével, illetve a tévé távirányítójával a hangerőt is lehetett szabályozni az erősítőn. Ugyanakkor feltűnt, hogy az erősítő meglehetősen lassan reagál a tévé távirányítójával kiadott parancsokra. Mind a be- és kikapcsolásnál, mind pedig a hangerő állításánál több másodperces késleltetés tapasztalható, amire a A300 Pro leköveti a tévén beállított értékeket. Nem tudom biztosan megmondani, hogy ez a Sony miatt van, vagy inkább az erősítő viselkedése, de a lényeg az, hogy a funkció alapvetően úgy működik, ahogy azt elvárnánk, csak a parancsok végrehajtása kissé laggol. Ami viszont ennél is furcsább, hogy ha az erősítőn aktiváljuk a HDMI CLC funkciót, akkor kizárólag a HDMI bemenet használható. Ahhoz, hogy más bemenetre váltsunk, előbb ki kell kapcsolni ezt a funkciót az AO300 Pro-n. Ennek az okát nem igazán értem, és ez bizony okozhat némi kényelmetlenséget a mindennapi használat során. Na de akkor kukkantsunk bele a cucc belsejébe. A doboz közel felét a kapcsolóüzemű tápegység foglalja el, amely pusztán ránézésre is képes lehet akkora teljesítmény leadására, ami alá támaszthatja a gyártó adatlapján megadott értékeket. A tápegység rendelkezik a szükséges biztonsági funkciókkal, ugyanakkor nem igazán tetszik, hogy a biztosíték közvetlenül a panelre van forrasztva, így az nem cserélhető egyszerűen, valamint a tápegység kimenetén a 4 Henox gyártmányú Elco-nál is el tudok képzelni minőségibb darabokat. Az Infineon MA5332 végfok IC-re egy viszonylag szerény méretű hűtőborda került, ezért nem lennék teljesen meglepve, ha egy forró nyári napon extrém terhelés mellett el lehetne tekerni a hangerőt a hővédelem aktiválásáig. Ugyanakkor azt is érdemes hozzátennem, hogy a megadott teljesítményadatok alapján az SMS-el valószínűleg nem használja ki a chip maximális képességeit, és inkább nagyjából a teljesítménytartomány feléig engedi elszaladni a lovakat. Így még az is elképzelhető, hogy maximális hangerőn sem melegszik vészesen a készülék. Én ezt külön crash tesztelni nem akartam, de normál hallgatási hangerő mellett a doboz melegedése semmiképpen sem tűnt rendellenesnek. A digitális bemenetek felől érkező jeleket a megszokott módon egy XMOS XU316-os audio processzor fogadja. Érdekesség, hogy a HDMI CLC funkciót egy GS Cooling GSV 2501A transmitter chip szolgáltatja, amely egyébként HDMI 2.0 kompatibilis megoldás. A DAC szerepét egy Cirrus Logic CS43131 tölti be. Ez az IC nem csak a digitális analóg átalakításért felel, hanem
MQA dekóderként, valamint beépített fejhallgató erősítőként is funkcionál. Ez egyben meg is magyarázza, hogy miért nem képes az erősítőn található 4,4 mm-es fejhallgató kimenet valódi szimmetrikus meghajtásra. A CS43131 ugyanis kizárólag single-ended fejhallgató erősítőt tartalmaz, ráadásul abból is egy viszonylag szerény teljesítményűt. Ettől függetlenül ez még mindig elegendő lehet sok fejhallgató korrekt meghajtásához. A hangerő szabályzásért egy JRC NJW 1194 IC felel, ami kifejezetten jó választás a két csatorna precíz együttfutásának a biztosításához, különösen egy hagyományos potméterhez képest. A tápegységgel ellentétben a végfog tápvonalában Nichicon kondenzátorokat találhattok, tehát ott, ahol valóban számít, semmiképpen sem alsópolcos alkatrészekkel dolgozott a gyártó. Végül érdemes megemlíteni a Bluetooth modult is, ez Bluetooth 5.3 kompatibilis, azonban a megszokott Qualcomm helyett ezúttal egy Best Technic nevű kínai gyártó megoldása került az erősítőbe. A hangminőséggel kapcsolatban bevallom, volt némi előítéletem a korábbi Infineon chipes erősítőkkel szerzett tapasztalataim miatt. Ha eddig valaki azt kérdezte tőlem, hogy Infineon vagy TPA, akkor gondolkodás nélkül a TPA 3255 felé billentem volna, még úgy is, hogy mindkét megoldásnak megvannak a maga hiányosságai. Őszintén szólva, nagyobb különbségre emlékeztem a két platform között, mint amit itt tapasztaltam. Valószínűleg az is közrejátszik ebben, hogy az elmúlt években sokat finomítottak az Infineon alapú dizájnokon is, és az alkalmazott hangerő szabályzás megoldása önmagában is sokat dob az olyan részleteken, mint például a sztereotér pontossága. Természetesen, ha a videó bevezetőjében említett AIHIMA T20-A20 páros mellé tesszük, akkor az továbbra is egyértelműen jobb választás hangminőség szempontjából. Igaz, az a kombó gyakorlatilag mindent felül múl, amit eddig ebben a kategóriában hallottam, és hát persze jóval drágább is. Ennek ellenére az AO300 Pro hallgatása közben egyáltalán nem volt kellemetlen élményem, sőt igazából minden a helyén volt, semmi nem lógott ki negatív irányba. Én szinte kizárólag direkt módban használtam az erősítőt, tehát semmilyen EQ-t nem alkalmaztam, és így sem maradt bennem különösebb hiányérzet. Ezeknek a D-osztályú erősítőknek a magas tartománya továbbra sem az abszolút erősségük, de ezen a téren sem tapasztaltam semmi kirívóan zavaró vagy vállalhatatlan dolgot. Szerintem ez a cucc alapvetően azoknak teli találat, akik elsősorban a tévéjük hangját szeretnék valami komolyabb hangsugárzóra kitenni, de nem akarnak vacakolni egy teljes házimozi rendszerrel, és emellett néha elfogadható minőségben zenét is szeretnének hallgatni. Egyszerűen be lehet suvasztani a lapos tévé alá, rákötni két decens polcsugárzót, vagy akár állóhangsugárzót, és már is sokkal messzebb jutottatok vele, mint bármilyen random soundbarral valaha is fogtok. Az pedig, hogy emellett még különböző digitális, sőt akár analóg forrásokról is lehet rajta zenét hallgatni, már tényleg csak habatortán. Ha nagyon bele szeretnék kötni, akkor két dolog van, ami nem tetszik igazán. Az egyik, hogy bár a funkciók alapvetően megfelelően működtek, de nem igazán értem, hogy miért nem lehet más bemeneteket is használni, amikor a HDMI CLC funkció aktív. A másik pedig, hogy kikapcsoláskor hallható egy halk pattanás a hangsugárzókból, vagy éppen a felhallgatóból. Szó sincs semmilyen drámai dologról, de ezt a lécet a konkurencia már megugrotta. Ezeket leszámítva viszont megáll, dudál. Mindent megcsinál, ami a dobozra rá van írva, és elfogadhatóan is szól. A közel 90 000 forintos árát szerintem bőségesen megszolgálja, így az SMSL AO300 Pro nálam egyértelműen az ajánlott kategóriába tartozik. Ezzel a megállapítással kívánok nektek boldog karácsonyt, boldog új évet és jó hifizést 2026-ra is! Ha szeretnétek támogatni a munkámat, illetve rendszeres támogatóként csatlakozni a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a szükséges linkeket. Ezeken felül lájkoljatok vagy diszlájkoljatok, iratkozzatok fel, ha azt esetleg még nem tettétek meg, és kommenteljetek is itt a videó alatt vagy a csatornám Discord szerverén.
Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videómat, nem sokára újra jelentkezem.